Sziasztok, üdvözlök mindenkit, itt Hókusz Hiperfókusz, és ebben a videóban az Icebrood Saga Raiden counterekről lesz szó, egy gyors talpalóban bemutatom a bosszoknak a mechanikáit. Az első Shiver Peak Pass gyakorlatilag ez egy gólem, semmit nem kell vele csinálni, csak odaállni, stackelni és ütni, püfölni, bár néha üt ide-oda amoda dolgokat, meg megkeringeti a csapatot egyszer-kétszer, de gyakorlatilag ez egy gólem, semmit nem kell vele csinálni, szét kell ütni, nagyon rövid idő alatt be lehet fejezni, ez egy ilyen bemelegítő boss. Következő megállónk Claw of the Fallen és Voice of the Fallen. Amire figyelni kell mindjárt az elején, hogy lehetőleg egy helyre húzzuk be őket, és akkor egyszerre lehet püfölni a kettőt, és akkor a végén ennek majd lesz jelentősége, hogy miért. De gyakorlatilag itt semmi más nem kell csinálni, mint szépen ütni őket folyamatosan. 33%-nál két részt teleportál a boss, az egyik középre megy, a másik pedig a szélén marad. Ilyenkor amelyik a középre szokott menni, azt szoktuk először leölni. Abban a pillanatban, hogy az egyikük elpusztul, a másik felerősödik egy picit, és beáll szintén középre, ez pedig, mint itt is látjátok, egy negyedelve a pályát mindig folyamatosan egy AOE sebzéssel borítja, ebből ki kell állni, a területnek a háromnegyede fog így lángokban állni, és egy negyed marad mindig az óramutató járásának megegyezően szabad. Ha elég gyorsan leöljük, akkor viszont erre nem nagyon fog sor kerülni. Fenrir of Jormag. Tulajdonképpen itt, ahogy belefutunk az arénába, mindjárt úgy kezd a boss, hogy egyrészt vagy hátralök, illetve bezár egy ilyen kis jég barlangba, ezt gyorsan szét lehet ütni, utána pedig semmi más nem kell vele csinálni, mint támadásait egy picit elkerülni, illetve stacken középen állva leütni a boss HP-ját. Néha ki fog menni a szélére, a ranged karik akkor üthetik tovább nyugodtan, majd vissza fog ugrani középre. Körülbelül 75% HP-nál át fog változni egy Icebrood Construct ilyen gólemmé. Ez nagyon ismerős a Shiver Peaks Passon megismert gólem, ez gyakorlatilag ugyanazokat csinálja, és gyakorlatilag nekünk is ugyanazt kell vele csinálni, tehát csak püfölni kell, és szépen elkerülni, hogy minket üssön. Amikor megjelenik a Defiance bárja, akkor CC-zni kell, AOE damage-eket is osztogat, de igazából ezzel semmit nem kell foglalkozni. Amire viszont érdemes figyelni, hogy a bizonyos HP százaléknál egy darabig sebezhetetlenné válik, úgyhogy ilyenkor érdemes auto-attack-kel ütni csak, a skilleket tartalékolni. Jó, amikor leöltük, Fenrir of Jormag újra megjelenik, 20% HP környékén, és itt már végjátékban szépen csak szét kell ütni igazából. Néha bejön középre, ad egy kis terület damage-et, de ezt lehet blokkolni, és semmi más teendő nincs, mint hogy megcipőzzük. Bone Skinner. Ez már egy sokkal technikásabb boss, itt az első három egy bemelegítés volt, ez a negyedik, és ez itt már azért figyelni kell több mindenre is. Na nézzük sorban! Az első, amire figyelni kell, az az, hogy egy ilyen sárga pizza szeletszerű AOE területi sebzés ikon jelenik meg az arénában, ezt el kell kerülni, itt ha leüvölti a fejed, akkor stunnolni fog jó pár másodpercre, és az csak stun break skill-lel lehet belőle kijönni. És a következő nagyon fontos játékmechanikai eleme a bossnak, amire nagyon kell figyelni, hiszen ez könnyen wipe-olja az egész squadot. Amikor fölemeli a jobb mancsát, itt látszik, akkor minden játékos alá le fog rakni egy területi AOE sebzést. Ez nagyon nagyot sebez. Mivel stackelünk, ezért sokat fog egy helyre rakni, ezért ebből minél gyorsabban ki kell dodge-olni. Ilyenkor az általánosan bevett technika az, hogy az óramutató járásának megegyező irányba keringünk a boss körül.
és ezeket az AOE kis köröket így gyakorlatilag akkor szépen el tudjuk majd kerülni. Egy darabig ezek megmaradnak, úgyhogy fontos, hogy ne álljunk szanaszét, mindig kövessük a commander taget, stackeljünk, és lehetőleg az óramutató járásában megegyezően dodge-oljunk ki ezekből a piros körökből. Amikor megjelenik a Defiance Bar, így felágasodik, akkor vagy egy kapott Special Action Key, vagy ilyen skill-lel le tudjuk szedni, vagy ha van saját CC skillünk, akkor természetesen azzal is. A következő résznél ugye felugrik magasba, egy nagy sárga, egész arénás AOE skillt fog elnyomni, ami szépen egy ilyen vörös terjedő kör mutat, amíg mielőtt már éppen beérne a kör az aréna szélére, nyomunk egy dodge-ot, vagy pedig blokkolhatjuk is ezt a támadást. És rögtön ezután ismétlődik az a nagyon fontos játékmechanika, fölemeli ugye a jobb mancsát, alattunk megjelenik az AOE piros körök, meg kell várni, amíg egy kicsit ezek összeérnek, ez egy másodperc talán, vagy nagyon maximum 2, és ugye az óramutató járással megfelelően dodge-oljuk. Viszonylag sűrűn váltakoznak ezek a játékmechanikák, úgyhogy itt figyelni kell nagyon. A következő elem, amikor a boss kiszalad az aréna szélére, ugye ez is sebzést okoz, ezt érdemes egy kicsit kikerülni, tehát vagy arrébb állni, vagy szintén blokkolni. Majd ezek után, miután kirohant, vissza fog ugrani. És Bone Skinner ennyi. Whisper of Jormag. Ez a boss is Bone Skinnerhez hasonlóan elég technikás, itt még több elem van, amire figyelni kell, ezek ugye mindig váltakoznak, de nézzük is meg, hogy miről van szó. Mindjárt a legeleje úgy kezdődik, hogy felküld minket a levegőbe, alattunk pedig megjelenik egy sárga AOE sebzés, vagy területi sebzés. Itt, amikor a levegőben vagyunk, egy pillanatra glide-oljunk, azaz alapértelmezetten space gomb, és akkor nem esünk bele ebbe a sebzésbe. A második, amit Whisper of Jormag szokott csinálni, az ugye egy ilyen jégvihart idéz maga körül, ami kering, ez is viszonylag sűrűn előfordul. Ezt vagy kihíleljük, vagy egy kicsit kiállunk belőle, ezt általában azért ki lehet hílelni. A következő nagyon fontos, minden játékos alatt megjelenik egy sárga AOE terület, ez idő alatt, amíg ez be nem teljesedik, addig ki kell szépen menni a pálya szélére, illetve a lényeg, hogy ne legyünk stackelve, ne legyünk egybe, hanem húzzuk szét ezeket a sárga köröket, és akkor nem sebezzük egymást. Ez egy jól ismert játékmechanika, több bossnál előfordul, zöld kör, ebbe bele kell állni, minél több játékos maradjon benne, annál jobban eloszlik a sebzés. 75%-nál megakad úgymond az ölése a bossnak, és mindenkit berak egy ilyen, hát egy kicsit egy ilyen másik világba, csinál minden játékosról egy klónt. Nincs más feladat, mint ezeket a klónokat szépen leütni. Ezek veteránok, a CC skillezünk gyorsabban megvan, de egyébként lehet őket viszonylag gyorsan ölni, és abban a pillanatban, amikor ez megtörténik, akkor látszik is, hogy a többieknek még ott van a másolatuk, és be lehet segíteni, hogy minél hamarabb szabaduljanak ők is. Amint ez megtörténik, visszajön a boss, és lehet tovább ütni. Még egy nagyon fontos, ezt jelzi is a játék, egy ilyen kis sárga körrel a fejünk fölött, bár ezt nem mindig lehet észrevenni, de amikor ezt megkapjuk, utána azoknak a játékosok össze lesznek kötve egy kék lánccal a bosszal. Ez nagyon nagyot sebez. Az a játékos, aki ezt megkapja, általában 3 játékos kapja meg, csak úgynevezett függőleges irányba, tehát előre vagy hátrafele mozogjon, keresztben ne, mert akkor másikakhoz is hozzáér, és akkor ez nagyon-nagyon sebez, itt wipe-olni tud a squad emiatt. Ugye itt össze van kötve 2 játékmechanika, a kéklánc, és ugye ami már korábban is volt, ezeket a sárga AOE és sebzés területeket szét kell húzni, de arra nagyon figyeljünk, hogy ne menjünk keresztbe, ne keresztezzünk másik játékosoknak az útját, illetve azok a játékosok, akiknek nincsen meg ez a kék lánc, azok pedig ne menjenek bele. Egyébként egyre sűrűbben és egyre gyorsabban fognak megjelenni ezek a játékmechanikai elemek, egyre több mindenre kell figyelni
A boss kap időnként CC, illetve Defiance bárt, ezt gyorsan le kell CC-zni, vagy a Special Action Key-jel, vagy ha van CC-nk, akkor azzal, ezt gyorsan le lehet szedni, és utána akkor van egy kis idő ütni tovább a boss-t. Az utolsó 10-15%-nál kezd egy kicsit eldurvulni a helyzet, ugyanis itt körben ilyen csillagszerűen sárga, vagy ezek a vörös nyilak is jelzik, hogy lődözni fog kifele majd valamit magából, ugye egy ilyen kék gömböket, amiket el kellene kerülni, továbbá láncot is oszt, és szintén ezt a sárga AOE sebzést is adja, plusz föl is küld minket a levegőben, tehát az összes játékmechanikákat szinte egyszerre fogja, plusz félpályás ilyen jégsebzéseket is fog osztogatni. Itt már az a lényeg, hogy minél gyorsabban, a lehető leggyorsabban leüljük a boszt, ugyanis annál sűrűbben és durvábban fognak jönni ezek a játékmechanikai elemek, és könnyen wipe-olódhat a csapat. Ha sikerrel jártunk, akkor lehet örülni és kinyitogatni a ládákat, és gyakorlatilag ennyi volt az Icebrood Saga 5 Raid Boss Encounter-e, illetve azoknak a mechanikái. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, ha tetszett nektek ez a videó, lájkoljátok kérlek, és iratkozzatok fel a csatornára a következő Guild Wars 2 tartalmakért. Találkozunk egy következő videóban, sziasztok!